Sziasztok emberek, én Hydra vagyok, és itt vagyok egy újabb videóban. Ma fogok jelenteni egy várjátékot, amit Tomi szervez, Franken. Hello! És akkor itt át is adom neki a szót, mert ennek nincs valami fogalmam, nincs szó, hogy nagyjából egy tudtok. Ahú. Nem mondod? Ó, mit kell mondani, bocsi? Elkalandoztam itt a szép munkámba. Igen, lényegében amit tudni kell erről a várjátékról, hogyha már Hydra olyan szépen belekezdett, hogy ez a várjáték ez kisebb levegővételű lesz, tehát maximum 150 ember terveztünk játékra, plusz egy pár videóst, ha ők visszajeleznek, akkor 150 lesz a limit, ha nem, akkor pedig ugye több. És az a lényeg, hogy vannak ilyen elrejtett kincsek, mint a CMB féle viadalban, de ez mégis más lesz, mert itt a PvP-re helyeződik a hangsúly, és a kincsek csak azért lesznek, hogy a pontszámodon javítsál velük. Tehát 4 darab kincset helyeztünk el, ugye ebben a középkori szerű városban. Hova tűntél? Jó van. Akkor az első az a fém kincs, ami ebben a léghajóban helyezkedik el. Itt az lejtély, hogy ugye hol az majd, mi se tudjuk. Na, megfulladsz itt közbe? A második kincs az a arany kincs, az ott helyezkedik el a hajóban, ha tudsz, akkor zoomolj be, vagy valami lehessen látni. A tenger alatt járóban, amihez úgy vezet az út, hogy itt lemész a csapóajtón, és ott egy létrás részleg, menj már. Itt egy létrás részleg, és itt található lent a tenger alatt. Jó, most nem mászok le. Szerintem te sem másszál le, mert nincsen ott semmi. Igen, még nem építettük meg pontosan. A következő nevezetes kincs az... jó, akkor így. A következő nevezetes kincs az itt helyezkedik el a világító toronyban, ami hát ugyan középkor is akkor még ilyesmi nem volt, de hát igen, ez nem működőképes, csak dísz. Igazából, mert lusta voltam működésre bírni, egyébként egy órajel van benne. És az utolsó legnehezebb kincs, na Gyurka, te is gyere és inkább kövessél, mert ide nem nagyon találsz el könnyen. Igen, hát úgy sportszerű, hogyha megmutatjuk, ide be kell menni a csatornába. Túlélővel kimért lélegző nyílások vannak sok helyütt, és itt vezet szintén a jump utálók. Na, szóval akkor nem tudom, technikai bakit mondott itt a kis kolléga. Szóval ez itt akkor a csatorna, pontosan nem tudom hol tartottam már, de itt ugye előre kimért lélegző nyílások vannak, ahol ugye azt ezei fákják jelzik, tehát itt ugye levegőt lehet venni. Nyilván, aztán pedig végig kell menni, és egyenlőre még nincsenek bekötve a zágak, tehát ugye a házakban elhelyezett WC-hez a zágak. Igen, azt mondani is akartam, hogy ott vigyázz. És a parkűrutálóknak megint a kedvére tettünk, ugyanis ide is ugrálni kell. Mivel ugye ez a legnehezebb kihívás. És nyilván annyi itt még ami kihívás, hogy ugyan most könnyűnek tűnik, tehát jó van most parkűr, tehát pikpak végigviszem, de ha leesel a lávába és a kincs az nálad van, akkor annak vége. Az füstbe megy. Rendben, én akkor átmegyek a területemre. Hoppá, eltévesztettem. Ez az. És ez. Szóval akkor ugye itt vagyunk a kis járdán, és nekem meg csúnyán leesett az FPS. Szóval tudsz követni? Gyújtó. Ja, megesik. Várjál, mindjárt ide teleportállak téged is. Igen, ez az én videómban még nem szerepelt, mert csak azután került bele a menetbe.
Itt vagy? Lehetőleg képben, hangban. Jó, ide kell majd visszahozni a kincseket a pénzverdébe, amit belülről egyenlőre nem mutatunk meg. Csak annyit tudunk elmondani, hogy lesz egy létrás csapóajtós hely, tehát itt végigmész, lesz majd egy trükkösebb lépcső, meg egy pisztonajtó, és azoknak valamelyikén kell lejutni. Mindjárt mutatom, még ne gyere be ide te se, vagy ne gyere be ide, mert te videózol, mert én lenavigálok oda. Igen, itt lényegében én most lemászok itt a létrán, ugye a mondott bejáratnál, és igen, most ide kerül az az illető, aki átjutott a védők csapatán. Ha nem lesznek elegen a védők, akkor ez a csapat nem kerül be. Ugye nem mutasd meg a trükköt, nem mutasd meg a trükköt. Itt ugye végig kell jumpolni a parkűrön, majd itt lejönni az aranyozott résznél, valamint a víznél lejönni, és ott fogok állni én, ahol most állok, és nekem kell majd átnyújtani a kis kincseket, amiket hoztatok. És ugye különböző pontszámot érnek, tehát a emerald az a vassal nem egyenrangú, hát itt se. Jó, akkor kimegyek csellel, és ide hívlak. Szóval ennyit ízelítőnek erről a várjáték mapról, ugye a különböző házakat, tehát például ezeket nem mutatjuk ugye meg szóról szóra, tehát ugyanis mégis az nem fair lenne, hogyha valaki mondjuk blogon követ engem és nem látta, ugye te nem a hotelt nézed, ami igazából nincs is kész. Tehát az nem lenne fair, de hát igen. De nem mutatjuk végig. Tehát nyilván a spawnok ott a fenti induló zónából indulnak. Nem tudom, Gyurka, be tud zoomolni a induló zónák aljára? Na hát szóval onnan indul minden játékos, és ami ez a pánik ez azt akartam mondani, hogy van egy úgynevezett pánik mód, amikor a teljes szerver úgymond pánik módba kerül, ami hát igen, még nem építettem vissza az O betűt, és gyorsan nappalt váltok. Szóval, de ez a pánik mód, ez arra jó, hogy akkor, amikor ez a pánik mód bekeletkezik, írja a szerver, hogy figyelem, pánik mód, mindenki a spawnokra, és elkezdenek mindenféle szörnyek leszpawnolni. A pánik módot én fogom szabályozni, és van egy olyan jelző, ami arra szolgál nekem, hogy 5 percenként, vagy 5 perc után lehet csak újra pánik módot elrendelni. Tehát én döntöm el, hogy mikor, de ha már egyszer kikapcsoltam, van 5 perc, ameddig biztos nem lehet. Tehát ez remek alkalom arra, de elhihetitek, minden úgynevezett turnus, mert direkt több turnusba tettük be, az fejenként 2 órás lesz, tehát bőven van idő játszani. És én is bőven tudok pánikmódot elrendelni. Tehát ugye azért írja ki azt, hogy mindenki a spawnokra, tehát természetesen lehet itt maradni, de akkor zombiárral meg creeperárral kell küzdeni. Igen, ugye mint láthatók, középkori stílus, ezek is le vannak rombolva, ennek speciál teteje nincsen semmi, ezt gondolom ti romboltátok. TNT-vel. Jó van, szóval én ennyit mondanék így ízelítőnek a játékra, úgyhogy Hyde-ra visszaadom neked a szót, ilyen vagány TV stílusba. Tehát most te jössz. Ó, de csúnyán belagoltam. Sziasztok! Hello!